Jobbáholy, itt a helyünk. Kicsit fentről, kicsit oldalról nézzük az előadást, hátradőlünk a fotelban, ebből a nézőpontból minden jól látszik. Ha jó a darab, részeseinek érezzük magunkat, de gyakorta kívülállónak. A produkciót többen is rendezik, nem mindig koherens, de ez nem baj. Majd utána lehet értékelni, és kell is. Vannak a másik oldalon is páholyok, onnan kicsit másabb az előadás, és ott van még a zsője is. Van, aki csak a büféig jut el. Sokszor nekik a legnagyobb a hangjuk, pedig nem is látják az előadást, legfeljebb a kiszűrődő hangokat hallják, de van, akinek ez is elég. A ruhatárnál már nem tudni, hogy ki hol ült. Vesszük a kalapunkat, és együtt távozunk a portánál. Mi beülünk és végignézzük, hiszen ezért váltottunk jegyet a darabra. Itt a helyünk. Jobbáholy. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! A Jobbáholy Társaság Egyesület nevében nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm a mai nyilvános sajtótájékoztatónkon megjelent sajtóképviselőit, a jelenlévő érdeklődő állampolgárokat, illetve külön is szeretném köszönteni azokat az érdeklődő lokálpatrióta barátainkat, akik élő közvetítésben követik a sajtótájékoztatónk történéseit. A mai sajtótájékoztatónkon a Jobbáholy Förster Társaság bemutatja a nyilvánosság számára az önkormányzati választásokon 2024-ben induló polgármesterjelöltjét, illetve önkormányzati képviselőjelöltjeit. A Jobbáholy Förster Társaság Egyesület taggyűlése egykorú, egyhangú szavazással dr. Ferkó Attila Györgyöt választotta meg polgármesterjelöltjének. Felkérem Attilát, hogy fáradjon ki a pulpitushoz, és a polgármester jelöltségével kapcsolatos gondolatait ossza meg a salgótarjáni választópolgárokkal. Ez persze több kell, mint egy attoszekundumnyi idő. Fiúk 15 percet adtak nekem, de hát mindent elmondok, amit szeretnék, pár perccel többre is van szükségem. Nem akarok visszaélni a türelmetekkel, de elmondom, ami bennem ragadt. Hölgyeim és uraim, a napokba került a mozikba Koltai Lajos Semmelweis című filmje, amelyben az újításért és az elveihez hű, erős, akaratú, alázatos embert rajzol elénk. Eddig nem tudtam, hogy a tudomány nyilván tart egy úgynevezett Semmelweis effektust, mely a korábban kialakult normákkal, hiedelmekkel, vagy paradigmákkal való szembenállást, annak megváltoztatását célul tűző küzdelmet jelenti. Nos, ezzel effektussal, a megbukott paradigmák váltására való jobbító törekvéssel mutatom be magam és csapatom, mert változás kell. Annak igénye sosem volt ilyen erős, mint most. Tudom, hogy a mostani elit szívesen töltene még időt hatalomban, de azt ki kell érdemelni, már pedig a város mutatói szerint ez a teljesítmény inkább leváltásukért kiállt. A Jobbáholy Förster Társaság korábban megígérte, hogy még karácsony előtt bemutatja polgármesterét és 10 választókerületi jelöltjét. A társaság állja a szavát, íme itt vagyunk, bár mára csak 8 jelöltet mutatunk be, és ezzel a szabályok értelmében már listát állíthatunk, tehát listaképesek vagyunk, de a későbbiekben bőven marad még időnk 2 színvonalas jelölt bemutatására. A jelöltek között kizárólag olyan civil szerepel, akik még sosem köteleződtek el egyik lejáratódott erő felé sem. Gondolkozzunk Salgótarjánban. A következő időszak a legfontosabb teendői közé a múlt értékelését, annak hibáinak feldolgozását,
gondolom, lépésről lépésre végig kell venni a történeteket, az elszalasztott lehetőségeket, a döntéseket sorát, ami ide vezetett, a mindenkori hatalom és annak képviselőinek, ha van, kifogásolható hozzáállását, szorgalmát, bátorságát, közösségteremtő erejét, erkölcsi színvonalát és mindenkori megelégedettség indexét. Vesszőfutásunk elemzése után okulásként tegyük az asztalra, és tárjuk föl a taktikai és stratégiai hibákat. A jobb páholy Förster Társaság ragaszkodik az eddigi megnyilvánulásaiban hangsúlyozott értékekhez. A mi elképzeléseink nem valami ideológiai kalandvágyból építkeznek. A polgári értékek pillérként való emlegetése, az ahhoz való ragaszkodása, a társaság erőssége és az egyik legfontosabb erénye. A koordinátorrendszeren kitűzött helyünk, változatlansága a kiszámíthatóság záloga. Az érzelmi és a gazdasági érdekből történő, főként politikai szédelgéssel nem tudunk mit kezdeni. Mi kiszámítható felületet nyújtunk, ami megerősíti azt a fölvállalt szerepünket, hogy a lokálpatriotizmus jegyében részt vegyünk Salgótarján újratervezésében. Kijelenthetjük, hogy a fenti értékeket a mai magyar politikai és közéletben, így városunkban sem látjuk megvalósulni. A politika ereje az elbeszélés finomságaiban rejlik. A választót nem megvezetni, hanem megnyerni szükséges. A kommunikációs tereket ki kell nyitni, ahol a felvetett problémákra, viták során nyert megoldásokat fel kell használni. Ezzel talán a média figyelem is a városra irányul, talán országosan is számba veszik mutatóinkat. Salgótarján a rendszerváltás nagy vesztese. A rendszerváltás után szinte katasztrófa sújtotta területté vált, és fejlettsége azóta sincs szinkronban a magyar vidékkel. A legtöbbet veszítette, és azóta is a legkevesebb támogatást kapja. Ráadásul a múlt stigmáit sem tudtuk levetkőzni. Egyszerűen ránk ragadtak. Sikertelenségünk oka a politikai békétlenségben és a kommunikáció, valamint a lobbyerő szintjén tapasztalható erőtlenségünkben rejlik. A politikai széttartást elemezve, emögött a résztvevők emberi szorzóit sem feledve, a kibeszéletlen múlt és a politikai konszenzus elmaradása, valamint az ebből fakadó leegyszerűsített hatalomtechnikai nyelvezet és gondolkodás áll. Azért vannak felmutatható eredményeink, de nem tudtuk rendszerbe állítani. Nem törődve vegyértékeinkkel politikai szkanderezést folytattunk. Így ezidáig egy használható közös várostervet sem tudtunk megalkotni. Az igaz, hogy a gazdasághoz értő szakemberekre van szükség, de a jövőkép, a vízió felvázolása talán most a legfontosabb. Gábor Dénes, a hologram Nobel-díjas atya szerint ostoba az, aki a jövőt jósolgatja. A jövőt nem jósolgatni kell, a jövőt meg kell tervezni. Ahhoz, hogy politikai váltógazdaság ne söpörje el ciklusról ciklusra a terveket, közösen kell megbeszélnünk, ehhez kell a béke és a konszenzus. A Jobbáholy Förster Társaság a Városépítő Kódex megalkotásával hitvallásként, mint egy érzelmi programot, egy városépítési stratégiát alkotott, mely egy modern város elvi kereteit nyújtja. Hogy tételeit elfogadva neki fogjunk végre egy olyan építkezésnek, amelyet lakóhelyünk megérdemel. A kódex használatához rendelt kulcs a város odaadó szeretete, a felette érzett büszkeség és a tenni akaró alázat. A jelenleg negatív trendek megfordítása csak őszinte hozzáállással, szemlélettel közösen összefogva, az együttműködést választva lehet sikeres. Van-e még bennünk annyi türelmes erő, bátorság, szeretet, hogy nekifogjunk, és közösen letehessük a modernkori Salgótarján alapkövét? A mai napon a Városépítő Kódexet megfontolásra ismét az asztalra teszem. Nekünk nem hadakozni kéne, hanem egy közös asztal köré ülni, hogy a jövő pályázataira nyerési eséllyel beküldhető anyagokat alkothassunk. Csak ez az egyetlen út járható.
A mostani városvezetés, a kormány ellenzéke, és a helyi ellenzék kormánypárti. Ebben a fordított alapállásban inkább a dinamika feszül. Máshol gyümölcsözően működik, hiszen egymással licitálva jönnek az interaktív megoldások. A városvezetés a kormánnyal mindennemű együttműködésnek áll, és folyvást elszalasztja a felkínált lehetőségeket. A helyi kormánypárti erő, ahelyett, hogy leváltásukon dolgozna, statisztálnak a semmittevésükhöz. Ez a taktikai csend sok mindent fölvet. Mi káros tétlenséggel elvesztegetett időnek éljük meg. Miközben a jelenlegi erők olyan látszatot keltenek, mintha még mindig uralnák a terepet, minket vádolnak az ideológiai kategóriák, nevezetesen a jobb vagy a baloldal megosztásával, közben ők osztják meg a józan városlakókat. Úgy gondolják, hogy egyszer is mindenkorra kisajátították a polgári értékeket, de betartásukért, továbbgondolásukért nem tettek és nem is tesznek semmit. A látszatra azért adnak. Gondolkozz Salgótarjánban, gondolkozz józanul. A város nem csak magától került ilyen helyzetbe. Kelet-Nógrád szervezetlen, de egész Nógrád megyéből hiányzik az összetartozás. Talán kulturális palózgyökerek még föllelhetőek, pedig egy megyeközpont akkor erős, ha egy rendezett megyét ural. A Salgótarján környezetéhez való viszonyulását meg kell változtatni. Egy város részben magától, részben a környezetével való kapcsolódásaitól válik működő, organikus egységgé. A megyejogú gőgöt el kell felejteni. A környező és a megye többi településével csak mellérendeltségi viszonyban szabad tárgyalni, hogy okosan, higgadtan szét tudjuk osztani a fejlődéshez szükséges szerepeket. Kelet-Nógrád falvaival történő, a helyben mindig akad munka mottóval valós kistérségi kapcsolatokra kell törekedni. Mezőgazdaság, erdészet, méhészet, vadászat, turizmus, majd kialakul élelmiszeripar, összeszerelő manufaktúrák. Ehhez a Salgótarján 60 vasút újraélesztése, korszerűsítése elengedhetetlen. A szlovák-magyar kapcsolatokat sem elfeledve, kihasználva a Palózföld határait, az a vasút közlekedjen Losoncig. Határon átnyúló kapcsolatok, a Losonc-Fülek-Salgótarján tengely számunkra létfontosságú. Nagybátony és Pásztó ipari beruházásait üdvözöljük, sőt támogatjuk, mert miénk a megyeközpont adminisztratív szerepe, és mellé rendelhető egy magas szintű szolgáltatás. Így építhetjük a mi kis zöld városunkat. A gyárak megszűnésének, mint ahogy mostanra kiderült, persze nagy árat fizettünk érte, van előnye is, hiszen a légszennyezés piszkos 12-jéből kikerülve, gyárak nélkül valóban lehetőség van egy modern, zöld város megteremtésére. Egy konstruktivista, jól megépített város szennyezőipar nélkül, a természet lágyölén, az erdők, völgyek zöldjében, szállodák, áruházak, szolgáltatóházak építése, modern technológiai iparágak jöhetnek, és mivel a város a 21-essel közel került a fővároshoz, irodaépületek, startup vagy tech cégeknek történő kiközvetítése adja magát. A turizmus, mint fő ágazat nem elég, és törekedni kell annak is a minőségi művelésére, bár sok embert vonz a megyét behálózó gasztropiknik hálózat, de a napi bevételnél alig hoz néhány PR ponttal többet a konyhára. Szükség van néha valami különleges ötletre is, ami ráadásul megvalósítható. Az Onkológiai Intézetre és a Szent Lázár kórházra gondolok, ha már 20 milliárdért megépült, elég sok pénz. Ne csak egy egyszerű kórházra, hanem mint az egészségügyipar olyan bástyájára tekintsünk, amit a város hosszú távú terveibe illesztve húzóerőt képezhet. Részben, mint regionális európai onkológiai klinikai központ, másrészt, mint további egészségügyi divíziók ellátási bázisa. Idős otthonok, rehabilitációs és sportegészségügyi egységek létrehozása. A fenti tervek az oktatás felé is terelnek. Az intézet mellé egy onkológiai és egyéb egészségügyi szakemberek képzésére alkalmas, akkreditált felsőoktatási intézményt rendelhetünk.
Persze beszélni kell a meglévő, mindenképp megoldandó feladatokról is, beszélni kell a barna mezőkről, a városban meglévő döglött épületek hasznosításáról. Szégyenszemre itt égtelenkednek a város közepén, szélén és haszontalanul szennyezik az ivóvízkészleteinket, a város vizuális megítélésről nem is beszélve. A következő ciklusban ezek felszámolását ígérjük. A magánosított ipari telepek rekultivációja nem filléres kiadás, és ezt a tulajdonosoknak is tudniuk kell. A tulajdonolt épületek, ingatlanok biztonsági állapotának, környezetvédelmi terhelésének felmérése kötelező lesz. A várost a rozsdafoltoktól meg kell tisztítani, és a korszerűtlen ipartelepek képviselte technológiákat végre el kell engedni. A helyi gazdaság élénkítésével és hatékony beruházás ösztönzéssel kellő vonzerőt kell biztosítani az új technológiáknak. Fontos téma, és mostantól soha többé nem lehet már szőnyeg alá söpörni, hiteles cigányvezetőkkel, tárgyalás útján meg kell alkotni a békés cigány-magyar együttélés szabályzatát, amely az első magyar kidolgozott és alkalmazott roma program lehetne. A sajtó és a média reformja, tájékoztatás újraszervezése szintén az első között szerepel, nem lehetünk többé néma város, nem lehetünk többé néma megye. A kommunikációs felületeket normálisan ki kell használni. Normális működésével elindulhat az információáramlás, egy egészséges vitakultúra és egyben hírt közlünk magunkról a nagyvilág számára. Hogy tudják, merre tartunk, hogy tudják, hogy mi történik velünk. Hiszem, hogy a várost föl kell és föl lehet rázni. Az értelmiséget egy sátorba lehet és kell terelni. Próbálkoztunk a középenállással, politikamentességgel, és rájöttünk, ilyen kategória nem létezik. Ha igazán szeretnénk befolyásolni a városunk szemléletét, akkor érdemes merészet lépni, és döntéshozói státuszba kerülni. Ez lehetőséget adhat arra, hogy aktívan részt vegyünk a városi döntéshozatalban, és közvetlenül befolyásoljuk a változásokat. Mi, mint lokálpatrióták a helyhez kötődést, a helyi érdekeket támogatjuk, a lokálpatrióta szereti a városát, büszke értékeire, ragaszkodik otthonához, fontosak számára a régi dolgok, de azon munkálkodik, hogy települése újakkal is gyarapodjon. Persze nem kizárt, hogy a fentieket a politikus is vallja, sőt, valószínűleg így is van, de az elvi megfelelés gúzsba köti. A pártfegyelem számukra sokkal fontosabb. Fő célként kitűzhetjük, be kell csatlakozni az ország és Európa vérkeringésébe. A Jobbáholy Förster Kálmán Társaság erre tesz kísérletet folyamatosan 4 évvel ezelőtti megalakulása óta. Az előttünk álló önkormányzati választásokon társaságunk tehát elindul a pozíciókért. Választói körzetekbe képviselőket és személyemben polgármestert jelölünk. Egy porig zúzott, megalázott lassan mindenét, de leginkább a büszke emlékezetét elveszítő populáció szétesésének megállítására a legalkalmasabb vezetőt kell megválasztani, aki személyében képes az összefogást képviselni, függetlenül attól, hogy humán vagy gazdasági szakember. Várjuk őszinte önszerveződéssel létrejövő civilek, a józan lakosság támogatását, várjuk a helyben maradni kívánó, vagy a visszatelepülő, városukat szerető, vagy egyszerűen csak kalandvágyó, a szülőföldét becsületből tenni akaró fiatalokat. Egy új közösség építésénél kihagyhatatlan a városi felekezetek szerepe, ereje. A különböző egyházak, gyülekezetek közösségi hitéleti tevékenysége nem csak kohéziós tétel. A hit megerősít minket abban, hogy képesek vagyunk szembenézni önmagunkkal, és képesek vagyunk közösen jót cselekedni. Salgótarján már 100 éve áll, és éli mindennapjait, rombolta az idő és az indulat. Sikeresek csak akkor lehetünk, ha az együttműködést választjuk. Olyan emberi kapcsolatokra van szükség, amelyek legfontosabb eleme a párbeszéd, főként a közös értékek összekapcsolása. A város megkövetel a lakói között azt a szövetséget, amely bár gondolatok egészséges versengését nem veti el, de hangsúlyozza azt az együttműködést, ami a lelki, a kulturális értékek megőrzését,
a gazdasági fejlődést és annak fenntarthatóságát, biztonságát adja. Gondolkozz Salgótarjánban, gondolkozzunk józanul. A páholy célja egy új, derűs Salgótarján. Ehhez szükséges egy csapat, amely az együttműködés során érzelmileg és a cél ismeretében stratégiailag is összehangolódott. Bár tagjaink eddigi életútjából adódó felfogása különböző lehet, de a polgári normákat és a fenti célt mindannyian magunkénak valljuk. Személyes elkötelezettségünket a lelkiismeretünk adja. Talán ebbe az utolsó idősávban szeretnénk tenni valamit a városunkért, így mindenki tudja feladatát. Közös munka olyan teljesítményt eredményez, amely nagyobb, mint az egyéni eredmények összege. Köszönöm, hogy meghallgattam. Attila bemutatkozását megköszönve áttérnénk az egyéni önkormányzati képviselőjelöltek bemutatására. Salgótarján egyes számú választókörzetében dr. Ferkó Attila György, a Beszterce lakótelepi általános iskola tanárát, Pap Ildikót kérte fel önkormányzati képviselőjelöltnek, aki közgazdász diplomáját a BGF Salgótarjáni intézetében szerezte, aki többszörös országos bajnok, Európa bajnok, világbajnoki ezüstérmes sportoló. Kérem, fáradjon ki Attila mellé. Gyere csücsülre, mondasz pár mondatot magadról? Igen. Igen, parancsolj. Mindenek előtt köszönöm szépen a társaság megtisztelő bizalmát. Hát valójában én mindig is szerettem volna nem csak a sportban elérni kimagasló sikereket, hanem a munkámban is, jelen esetben szeretnék tenni a közösség érdekében is. És hiszek abban, hogy az összefogás ereje, az együttműködés, az észszerű gondolkodás, a friss energia és a pozitív szemlélet mindenképpen akármilyen helyzetben is vagyunk, előrelépést eredményez, és ennek tükrében szeretném én a következő hónapokban is végezni tevékenységemet alázattal, becsülettel és fiatalos lendülettel, és szeretném ezzel is minél hasznosabb tagjává válni szülővárosomnak, a szeretett Salgótarjánnak, és szűkebb körben a Beszterce lakótelepnek. És köszönöm még egyszer. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad. Gyere csücsülre ide. Salgótarján 2. számú választókörzetében dr. Ferkó Attila György Salgótarján sportéletének meghatározó alakját, a megye legeredményesebb utánpótlás edzője címet többször is elnyerő Szuhán Attilát kérte fel önkormányzati képviselőjelöltnek. Köszönöm, hogy elfogadtad. Gyere, mondj pár mondatot magadról. Hát meg szeretném köszönni először is a társaságnak a bizalmat, illetve Attilának is meg szeretném köszönni még egyszer a bizalmat. És hiszek abban, hogy közös összefogással, alázattal, és a legfontosabb, hogy a város lakosainak segítségével, bizalmával együtt összefogva el tudjuk indítani ezt a várost a fejlődésbe, méghozzá a pozitív irányú fejlődésbe. Ez az egy vezérel, ezért szeretnék tenni. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Gyere, foglalj fel is helyet. Vigyázzak, nem. Salgótarján 3. számú választókörzetében egy közigazgatási szakembert, környezetgazdálkodási agrármérnököt, a Jónás telepiek szószólóját, dr. Behán Anettet indítja önkormányzati képviselőjelöltnek a Jobb Páholy Förster Társaság. Köszönöm, hogy eljöttél. Elfogadtad a fölkérést. Gyere, mondj egy pár mondatot te is magadról. Köszönöm szépen elnök úrnak, most már polgármester jelölt úrnak, legalábbis amennyiben ez a szándék valóssá válik, a felkérést és a társaságnak is a bizalmat,
Én azt gondolom, hogy az elmúlt pár évben, amióta együtt dolgozunk, bizonyítottuk egymás és a magunk számára is, hogy a különböző gondolatoknak, amikor értékek és józan elvárások mellett kerülnek kialakításra, akkor annak igenis van teremtő erenye. És én ezt a teremtő erőt, ezt az új energiát szeretném a peremkerületeknek is, akiket én képviselni szeretnék ajánlani, és szeretnék értük is dolgozni, természetesen a város és annak polgárai mellett. Köszönöm szépen a felkérést. Salgótarján 4-es számú választókörzetében dr. Ferkó Attila György Matus Csillát kérte fel önkormányzati képviselőjelöltnek, aki Salgótarján zenei életének kiemelkedő alakja, hiszen zongoratanári diplomájának megszerzése után a Liszt Ferenc Zeneművészeti Főiskolán az orgonaművészi diplomája mellett a csembaló művészi diplomáját is megkapta. Matus Csilla 2019-ben kiváló minősítéssel a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen szakvizsgázott pedagógus közoktatási vezető képesítését is megszerezte. Köszönjük, Csilla, hogy elfogadtad. Gyere, mondd te is egy pár mondatot. Pár mondatot szeretnék én is mondani. Én köszönöm a társaságnak, hogy rám gondoltak, hogy egyáltalán ez a megtiszteltetés érhetett, hogy engem, mint művészember, aki igazából a városnak egy másik szegmensében volt eddig, hogy ez a megtiszteltetés érhet, hogy tehetek a városért. Eddig is én igyekeztem, nagyon sokat játszom a városba, tényleg ingyen és bérmentve, bármikor bárki szól. Én képviselem a zenét, nagyon örülök, hogy esetleg még ennél többet is tudok képviselni. Képviseltem a városban lakó eddigi rejtett értékeket, képzőművészeket, zenészeket, fotósokat és mindenféle művészeti ágban lévőket, és természetesen az én kerületemet, a városközpontot, ahol én gyakorlatilag születésem óta lakom. Nagyon szépen köszönöm. Salgótarján 5-ös számú választókörzetében dr. Ferkó Attila György Koppándi Jánost kérte fel önkormányzati képviselőjelöltnek, aki magyar történelemszakos tanári diplomáját a Ho Chi Minh Tanárképző Főiskolán szerezte meg, majd a Budapesti Műszaki Egyetemen közoktatásvezető, az Oktatási Hivatalnál pedig közoktatási szakértő képesítést is megszerezte. János, kösz, hogy eljöttél. Elfogadtad a fölkérést, mondj valamit. Köszönöm szépen. Hát először is szeretném megköszönni a Förster Társaságnak az, hogy alkalmasnak talált erre a jelöltségre, de még inkább azt köszönöm, hogy nem csak alkalmasnak, hanem méltónak talált erre a felkérésre, és én ezt büszkén vállalom el. Annak idején Minarik Ede a Mosodás mondta, hogy kell egy csapat. Én úgy látom, hogy a Förster Társaság most van egy csapata, és én nagyon büszke vagyok arra, hogy ennek a csapatnak a tagja lehetek. Köszönöm szépen. Salgótarján 6-os számú választókörzetében dr. Ferkó Attila György indul önkormányzati képviselőjelöltnek. Ez azt jelenti, hogy Attila nem csak polgármester jelöltként, hanem önkormányzati képviselőjelöltként is megméretteti magát. Köszönöm. Így van. A társaság elbízta rám, természetesen elvállalom. Nagy szeretettel. Salgótarján 7-es számú választókörzetében Kis Béla indul a Jobbáholy Förster Társaság önkormányzati képviselőjelöltjeként, aki a Salgótarjáni Pénzügyi és Számviteli Főiskolán szerzett diplomát, majd 1991-ben az adószakértői oklevelet is megszerezve nyugdíjazásáig a biztosítási szakmában dolgozott. Köszönöm szépen a lehetőséget, köszönöm szépen a megbízást, és nagyon szépen köszönöm a bizalmat. Számomra megtiszteltetés, hogy a Jobbáholy Förster Társaság nevében és támogatásával indulhatok a következő önkormányzati választáson. Köszönöm. Kis Béla bemutatása után felkérem Salgótarján 9-es számú választókörzetében induló Buzamanis Attila vállalkozót, megszállott SBTC szurkolót, hogy fáradjon ki Attila mellé, aki személyesen szeretné őt is bemutatni.
hogy elvállaltad. Örökvír csörgedezik az ereidbe, de a legnagyobb Salgótarján szurkoló vagy. Így igaz. Köszönöm szépen én is a bizalmat, hát bízom benne, hogy jobb pályatársasággal együtt Salgótarjánt elindítjuk egy jobb irányba, egy jobb útra. A jelöltek bemutatása után a sajtó képviselőihez fordulok, és átadom a szót. Attila rendelkezésükre áll, hogyha kérdésük van. Van kérdés esetleg? Rendben, nincs kérdés. A mai sajtótájékoztatónknak ezennel vége van. Köszönjük a sajtó képviselőinek, hogy elfogadták meghívásunkat, köszönjük a jelenlévő, illetve a sajtótájékoztatónkat élő közvetítéssel figyelemmel kísérő lokálpatrióta barátaink érdeklődését. További szép estét kívánok mindannyiuknak! Köszönjük, hogy megjelentetek. Gondolkozz Salgótarjánban, gondolkozzunk józanul.